Egyszerűen összeállítható, laktató, zöldséges egytálételt készítünk. Egy agyagedénybe először is barnarist szórunk. A barnarizs tetejére bio mungóbabot teszünk. Az a lényeg, hogy ezeket alulra tegyük, a barnarizs és a mungóbab is több főzési időt igényel, ezért tesszük ezeket ide. Ezután már előre elszelt vöröshagymát teszünk rá. Szépen elhelyezzük, hogy majd ez föl nagyon jól átmegy az íze. Tengeri sóval meghintjük. Igazából csak annyi van, amennyit a rizs felvesz. És körülbelül egy kanál vegamixet is teszünk rá. Ezután következik a zöld hagyma. Az előre felkockázott sárgarépa, majd a szintén előkészített káposzta. Ezt igazából ballasztanyagnak tesszük bele. Kicsit növeli a tömeget, nyilván az íze miatt is. Ez kicsit majd összeesik, úgyhogy akarjuk púposabban. Amit teszünk még bele, az vöröslencse. Vöröslencset azért merem a tetejére rakni, mert nagyon kevés főlési idő kell, nem olyan, mint a hagyományos lencse. Akkor nagyon-nagyon kellemes ízt ad az egész ételünknek. Erre rakunk még kukoricát. Kitörjük a héjszabokat. És cukorborsót. Teszünk rá egy darab vajat, ez majd sülés közben szépen ráolvad. Most felöntjük vízzel, hogy az összes zöldséget ellepje. Ez elsőre kicsit soknak tűnhet, ugye a barna rizsünk ebben fog megfőni, és alul mungóbabunk, káposztánk, lencsénk ebben fog megpárolódni. Zárásként pedig káposztalevelet teszünk a tetejére. Ezeket így szépen elhelyezzük. Fedő helyett. Az egészet pedig alufóliával szolgáljuk. Ezt pedig hideg sütőbe fogjuk betenni. Másfél óra sütés után kivettük az egytál ételünket a sütőből. Káposztalevelek kicsit megégtek, de ezzel nincsen baj, mert ezt úgy sem használjuk tovább. Ugye ezeknek itt az volt a haszna, hogy alatta megpárolódjon, és az íze belekerüljön az ételbe. Az, hogy megfőtt, azt onnét tudjuk, hogy gyakorlatilag a víz teljesen eltűnt. Kiszedjük a rist az aljáról, megnézzük, ez teljesen megfőtt, vöröslencsénk is megfőtt. Tökéletes. Készen van, ez egy tál ételünk.